Sziasztok, ez a Pigeon Sessions, a Köztér Live Session sorozata a Pannonia stúdióból. Igyekszünk az élőzenére fókuszálni, szeretnénk olyan, még a pályájuk elején álló zenekarokat bemutatni, akik szerintünk több reflektorfényt érdemelnének. Emellett egy-egy már működő, nagyobb zenekart is meghívtunk, ők általában egy-egy exkluzív üzenettel érkeznek hozzánk. Mai vendégünk a Telehold zenekar. Meg nem szabad, hogy így érezd, mielőtt érkezik az előtt elvéred. Nem mondhatom el, nem mondhatom el, nem mondhatom el, nem mondhatom el. Megvizsgálnak és átvilágítanak, sőt látják a bal melkasod alatt. Nem mondhatom el, nem mondhatom el, nem mondhatom el, nem mondhatom el. Kérlek, a üvölt valaki folytsa meg, nem tart soká, és önmagam leszek. Nem mondhatom el, nem mondhatom el, nem mondhatom el, nem mondhatom el. Elzúdítanám a mindenségemet, s betemette engem és téged. Elzúdítanám a mindenségemet, s betemette engem és téged. Nem mondhatom el, hogy ennyire szeretlek. Nem mondhatom el, nem mondhatom el.
szőnyegen fekszem, mint ti, a magasban vagytok. A szobában hagytak ölni ég, ezen átúszom az éjszakában. Az utca lámpa fény a földig ér. Hagyd abba, mert a végén komolyan vesznek. Zörgök az ár, két kéz vagyok, gyengeitek. Boroskulált kértél, megint csak tettem. Nem szereted az ízét, akkor meg lesz. S kimondták az ő nevét, s néztem arra a pontra, amit kitaláltam, hogy nézni fogom, nehogy más is tudja. Most túljajad van, most minden más, minden más. Nem süllyedek, ez működik, csendben maradás. Hagyd abba, mert a végén komolyan vesznek. Zörgök az ár, két kéz vagyok, gyenge idegzek. Boroskulál kértél, megint csak tettem. Nem szereted az ízét, akkor meg lesz. Hát sziasztok! Szia! Hello! Sziasztok! Először is én azt mindenféleképpen el szeretném nektek mondani, hogy borzasztóan örülök, hogy meghívtunk titeket ebben a műsorban, mert nagyon-nagyon... Én nem hallottalak még titeket élőben játszani eddig, mert nyilván itt a próbákon igen, de egyébként teljesen el vagyok ömézülve, hogy mennyire jól nyomjátok. Viszont szerintem a nézőinknek nem ártana, hogyha egy picikét jobban bemutatnánk titeket. Ha jól tudom, akkor ti egészen picikorotok óta együtt zenéletek, ugye? Igen, egészen kiskorunk óta ismerjük egymást, egy kisvárosban nőttünk fel Budakeszin, illetve a Berci, a zongoristánk, ő Budakalászi, őt egy kicsit később ismertük meg, de igen, nagyon most régóta. már tiszteletben, hogy Budakeszi ő is, nem? Hát annyit jársz ki. Vadaspark ilyenek, az teljesen oké. Vadaspark, igen. Oljuk egy étterem ott a bejáratnál. Igen. Valamelyik interjútokban, meg nem mondom, hogy melyikben, de olvastam azt, hogy próbálkoztok azzal, hogy egy kicsikét létrehozni egyfajta teleholt hangzást. Tehát nem annyira az eddig kitaposott ösvényeken menni, hanem egy kicsikét eltekerni mindent egy picikét más irányba. Én ezt az első lemezeteken ezt nagyon-nagyon hallom, ennek a próbálkozását, és azt nagyon fontosnak tartom mondjuk úgy tanácsként mondani, hogy még amikor azt is hallom, hogy igen, ez már lehet, hogy egy kicsikét túl lett tolva, vagy egy kicsikét már ez lehet, hogy sok, vagy nem feltétlenül sikerült annyira jól, akkor is inkább azt mondanám, hogy toljátok, mint az állat, mert nekem nagyon-nagyon tetszik ez, hogy ténylegesen el vagyunk távolodva ettől a klasszikus pop hangzástól is, meg ettől a klasszikus zúzás hangzástól is, hanem hogy mindig van benne valamilyen fura, amitől egy kicsikét így fölkapom a fejemet, hogy mi történik. Ez nagyon-nagyon-nagyon szupi. Hogy ez mennyire kezdődött így, mennyire tudatosan, az érdekel leginkább, tehát ez mennyire volt bennetek, hogy na már pedig mi biztos, hogy máshogy fogjuk csinálni. A másik pedig, hogy ez mennyire tudatosan zajlik, amikor dalokat írtok, vagy amikor hangzásokat találtok ki, tehát ez így összeáll, vagy pedig ez egy olyan, hogy leültök és kitaláljátok egyenként, hogy melyik hangszínen mi legyen, stb. Hát szerintem ennek a kérdésnek így egy részére egy egyszerű válasz, hogy
minket így nagyon foglalkoztat így a hangszerelés, meg az Mhm. ezzel való kísérletezés, és igazából, hogyha egy dalban nincsen egy valami, ami ilyen meglepő, vagy a mi figyelmünket is felkelt igazából, akkor nem nagyon foglalkozunk vele. Szóval, Úgyhogy hogyha, ha nem kell, érdekes, hogy- akkor nem érdekes. Hát, azért jó, hogyha van benne akár egy olyan szólam, vagy egy olyan hangszín, ami minket nagyon megfog, és erre tényleg teljesen rá tudunk pörögni, hogyha Mhm. van egy ilyen, mert az nagyon motiválja a dalnak a befejezését. Igen, de szerintem egyrésztről ez van, meg tényleg sokat foglalkozunk a hangszereléssel. Másrésztről viszont nem kifejezetten cél az, hogy ez ne legyen befogadható. Tehát Erre próbáltam utalni én is, hogy egyáltalán nem a befogadhatatlanság. Tehát Igen, nem arról igen. van szó, hogy mindenképpen rossz legyen, vagy olyan legyen, hogy így az emberek így fáj legyen a tőle, hogy fülük. de éles ott az a gitár, ezért tök érdekes, tehát ez engem nem érdekel annyira, hanem az, hogy pont azt mondom, hogy általában én majdnem mindig, lehet, hogy ha azért, mert azért szakmai füle is próbáltam hallgatni a dalaitokat, de hogy így mindig megtalálom azt az ilyen kis catchy dolgot, ami miatt így rajta maradok, és így végig akarom hallgatni. Úgyhogy ez nagyon menő, és hallom egyébként azt, hogy az új dalokkal, a 2025-ös dalokkal így még inkább van egy ilyen olyan irány, hogy tényleg most már így még nagyobbak legyünk, ahogy mondtátok is, hogy ez a mindenre választodó és mindent feloldó zúzás, hogy az is úgy érkezik meg, hogy ilyen nagyon, nagyon, nagyon kellemesen tényleg felold mindent, úgyhogy én nagyon-nagyon el vagyok bűvölve ettől az egésztől, amit csináltak, úgyhogy ez nagyon szupi. És mik a továbbiak? Ha jól tudom, akkor készül 2025-ben most a második lemezetek? Igen, most az NKA programot sikerült elnyernünk, úgyhogy most dolgozunk a második lemezen, Jihi. és hát nagyon, nagyon izgalmas, meg egy kicsit más hangzásokon is most fogunk próbálkozni, úgyhogy most valószínűleg januártól nekünk most egy ilyen pár hónapos ilyen, nem tudom, ez az ilyen mímelős, lemezírós, próbaterembe költözős dolog lesz, és akkor utána meg szeretnénk ezzel így nagyobbat robbanni, mint az első lemezzel. És akkor lehet, hogy például középállásba fogod használni a gitárt. Aztán nem hiszem amúgy. Azt nagyon megköszönöm, hogyha használod. Ezt még külön ki akartam hangsúlyozni, hogy az már eleve Magyarországon egy tök jó dolog, hogyha valaki nem elő, vagy nem középen használja a telétren, vagy elő, vagy hátul, az már nálam egy hatalmas tamza. Úgyhogy ez itt tök szuper. Srácok, muti a másik két dalt. Elfaltam a világot, megvakultam, semmit se látok. Csak felfalom ezt a világot. Mostanság éjszaka, ruhában alszom el, az ajtónak koppanok, kizártak a bent lakók. Húzom a hangerőt, végig tolom fel, remélem odafel valakit érdekel. Húzom a hangerőt, végig tolom fel, remélem odafenn valakit érdekel. Húzom a hangerőt, végig tolom fel, remélem odafenn
tolom fel, remélem oda fel, valakit érdekel. Lássanak, vágj le a hajam, ne vessz a szárnyakat, nem érdekel. Mind a mennybe megnyílik az ég, leszakad a mennyezet, repülni kell. Hossz, hogy lássanak, üresen találják meg az ágyat, nem érdekel. Mind a mennybe megy, merre szívom a levegőt. Szakadás, merre szívom a levegőt. Szakadás. Tetén esnie kell, áressen le. Hulló csillagok az űrperemén, a fekete tengerben. Toronyházak, lázák tetén esnie kell, áressen le. Hulló csillagok az űrperemén, a fekete. Erre szívom a levegőt. Vakadás. Szívom a levegőt. Szakadás. Nevetni kéne, nevetni